Dunamocson tartotta a legújabb produkciójának nyilvános főpróbáját a Dialog Nonprofit Társaság. A Papa különböző hangszeregen hegedül, egy vagy két lakodalom pontos leírása című mesélőszínházi előadást Sóki László írta. A kiváló szórakoztatást nyújtó monodráma a Búcsi Jazz zenekar megalakulásáról szól. Milyen történetek, milyen fordulatok történnek meg velük? Tehát az a zenekar alapítás, az milyen történelmi szituációban van, milyenek a körülmények, mi hozza ezt a lépést, hogy mi szüli ezt az ötletet, hogy kéne csinálni a környéken zenekart, mert nagy rá az igény. 50-es, 60-as évek körülbelül. Akkor történhet meg, akkor sok az özvegy, akkor van szükség arra, hogy a nehéz szituációt és a kilátástalanságot azt ellensúlyozzák. Ilyen módon is. A darab a szerző édesapját idézi meg, aki miután 1948. február 6-án hazatért a hadifogságból, kiötlötte, hogy zenekart alapít. Akkoriban Búcson és annak környékén nagy volt a házasulási kedv, ám ott a közkedvelt Peppes zenekaron kívül más banda nem létezett. Bár a papa egyetlen hangszeren sem tudott játszani, leporolta a korábban egy munkácsi özvegyasszonytól kapott hegedűjét, s összeverbuválta a különféle hangszerekkel rendelkező helyi embereket. Szövetségre lép, még a háború alatt szövetségre a Jóistennel való találkozásával. Tehát gyakorlatilag ez a keret, a Jóisten és a papa szövetsége és találkozása, és közben a zenekar alapítás, és egy-két lejátszott lakodalomnak a történetét mondja el az előadás. Tehát nem a politikát, nem a társadalom kritikát vizsgálja, hanem az Isten és az ember viszonyát, és persze azon belül bizonyos szinten megjelenik a társadalom kritika, tehát ahogy egy zenekar összeáll, úgy, hogy nem értenek hozzá, tehát hogy ez is egy tipikus helyzet, amikor akarunk valamit csinálni, csak épp ahogyan nem tudjuk, de ezt azért valahogy mégiscsak kikeveredünk a helyzetből. A zenekar alapítás mellett, a Jóisten kívánságát teljesítve, egy református gyülekezetek közti énekversenyt is szervezni kell, amelynek története egészen szorosan kapcsolódik a darab dunamocsi születésű főszereplőjéhez. Presbiteri gyűlésen részt vesz mindkét dunamocsi nagyapám, akiket a szerző beleírt a darabba, a tudtán kívül, tehát amikor leírta őket név szerint, akkor még nem tudta, hogy ők az én elődeim voltak. Így aztán ezért is fontos számomra ez a mai alkalom, hogy itt a szülőfalomban mutathassam be, illetve itt tarthassuk a nyilvános főpróbát. Lajos András dolgát az a tudat sem könnyítette meg, hogy olyan községben állt színpadra, ahol a darab több szereplőjét ismerik a helybéliek. Ez bárminél nehezebb. Tulajdonképpen akik említésre kerülnek, tehát egyrészt a nagyapáim, de vannak benne olyan valaha élt személyek is, akiket én már sajnos nem ismerhettem, de az itt élő közösség, a falubeliek, a környékbeliek ismerték őket. A szellemesen megírt poénokkal és sajátos humorral fűszerezett szövegből tehát megtudjuk, hogy miként alakult meg, valamint azt is, hogyan utazgatott egy Zetor traktor pótkocsiján, és érezte magát a vidéki lakodalmakban a zenekar.